Donászi Magda nagyanyónak, édes, kedves nagyanyókám, anyák napja van ma, olyan jó, hogy anyukámnak is van édesanyja. Reggel, mikor felébredtem, azt jutott eszemben, anyák napján legyen virág mind a két kezemben. Egyik csokrot neked szedtem, oda künn a réten, te is sokat fáradoztál, évek óta értem. Kimostad a ruhácskámat, fésülted a hajamat, jóságodat felsorolni kevés lenne ez a nap. Köszönöm, hogy olyan sokat fáradoztál értem, és hogy az én jó anyámot felnevelted nékem. Jaj, de szép, adja pucikát.